gyakorolt rám nagy hatást. Aki nagy hatást gyakorolt rám, az a nagyapám, aki mélyen hívő római katolikus volt. Ez az ember, aki megjárta a Donkanyart, élve jött haza, és ő már a háborút megelőzően vallásos ember volt, de felderítőként harcolt a keleti fronton, és bemérték az alakulatát az oroszok, és ők nagyon jók voltak aknavetővel. És elkezdték lőni ezt a szakaszt aknavetőkkel, úgyhogy sorra megöltek mindenkit. A nagyapámnak sikerült elrejtőzni egy írmag mögé, és imádkozott. És akkor bezuhant az ölébe egy gránát, ami nem robbant föl. És ez még inkább megerősítette a hitében. És az a fajta emberi tartás, amit a hite adott, az nekem mindig példaértékű volt. De akkor amikor én elindultam önmagam keresésére, hogy ki vagyok én, és mi ez a bekötődés a magyar kultúrába, ennek a kultúrának különösen a kereti gyökereibe, akkor én a sámánizmus irányába fordultam, és a 80-as évek vége, 90-es évek eleje rendkívül aktív volt indián sámán